Zoli! Jön le! Jön le! Most ért le, most ért le! Ha se dresíten nap, Zolikám! Ha se dresíten nap! Nem, hát reggel van. Na, jó reggelt, Zolikám! Szeretem a reggelt, mert minden új nap két kézzel ölel át, hogy melletted kerek fel. Szeretem a kávé illatát, harmad cseppek a kertben dúdolják, a rádió... Nyere már! Na, hol fogunk ajánlni? A legközelebbi pékségbe. Nem, már elkésünk. Addig beköszönök. Szevasztok! Hogy vagytok? Amúgy rájöttem, hogy te nem vagy az a nagyon korán kelős típus. Nem. Egyetlen. Milyen rosszul viselted. Na, a lényeg az, hogy most haladunk el egy pékség mellett. Zoli! Kajak! Ú, basszus. Minden esetre, hogyha még nem találkoztunk volna. Én Joel Junior vagyok. Mellettem itt van a Csenki Zoli. Sziasztok! Hamarosan felvesszük Gabit, és nagyon-nagyon-nagyon meg fogjuk szivatni szegény Balást. Na, akkor te érted már? Én nem. Tényleg nem értem? Eski nem értem. Akkor elmondom az alapszorit, csak hogy mindenkinek érthető legyen, mert az előbb egyébként már elmondtam, csak Zoli nem értette. Úgyhogy kezdem a nulláról. Most van reggel 10 óra. Ami azt jelenti, hogy Molnár B innentől kezdve van adásban egészen 11:30-ig. A rádió egyen. Megvan, stim? Igen. Jó, nagyon jó. Molnár B 11:30-kor végez a rádióba, és van neki a mennyasszonya, az Ági, aki egyébként meg személyi edző, és ő azt beszélte a Balázzsal, hogy ott 11:30-kor van egy szabad órája, ezért találkozni fognak, és együtt fognak ebédelni. Ezt így tudja Balázs. De Áginak tulajdonképpen a valóságban van órája akkor is, szóval tart edzést, csak Balázs van abban a hitben, hogy 11:30-től 1 óráig ők együtt fognak lenni. Mi most 10 órakor oda megyünk, kb. 10:30-re, körbe tekerjük a kocsiját, amennyire csak lehet, és amikor a 11:30-kor kijön, azt fogja látni, hogy nem fog tudni elindulni a kocsival a helyre, ahol egyébként a barátnőjével találkozik. Megérdemeltem? Igen. Nagyon. Hoppá, jön egy Gabriel B. Szegény dolgozott éjszaka, kicsit megviselt feje van. Pattanyán középre. Fölvettük az öreg Gabriel B-t is, akinek ma a B a balhi a nevében. Hogy vagy, tesó? Fölszívtad már magad? Ezt várom. Hoztál nekem kakaó? Ja igen, Gáborkám, viszünk az iskolába, rakd el kérlek a szenyódat, én csomagoltam, meg persze a kakaót is mellé. Látjátok, milyen rendes szülő vagyok. Megtudom, hogy nehéz napod lesz, Gáborkám, matek dolgozat, meg ilyenek, egy jéggel csapjál le mellé. Rövidesen most már tényleg telefonálok, a CityPen Fish & Chips jóvoltával pedig mindenféle finomságot fogok majd szállítani. Oly, de jó lesz. Még nem érzi, nem tudja, nem sejti. De ma a munkahelyre, az ebéd, nem a Balázs autójával fog megérkezni. Ez biztos. Gyönyörű idők van egyébként, gyönyörű. Ez végre egy igazi őszi időjárás. Újra reggel van, de te sajnos nem vagy itt velem. Már ne, hagyjuk. Na, megérkeztünk, itt vagyunk a rádió egy stúdiója előtt. Azért beszélek egyébként halkan, mert egy kicsit pekünk van olyan szempontból, hogy pont az ablaka alatt tudott megállni. Ez biztos, hogy nagyon óvatosan kell csinálni, de én azt mondom, kezdjük el. Tudjátok, hogy még van 3-4 óra.
Mi legyen az üzenet? Mennyire üzenet van ez a munkahelyi játékban? Köszönöm, sose engem sorsolsz. Köszönöm, sose engem sorsolsz. Direkt nem raktam ide veszélyt, hogy tudják, hogy egy kicsit alulképzettek vagyunk. Ja. És akkor el a szuper durva járgányról, Zalikám. Tudod mi most? Egy montázs. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Na szerintem itt jók is leszünk, itt fogjuk megvárni Balást, innen a túloldalról, mert hogy ott a rádió és stúdió és ott van az autó. Nagyon jó lesz, én már nagyon izgulok. Ott az autó is. Ott bármikor kijöhet Balázs megnézni, hogy mi újság. Azért hozzá kell tenni, hogy eléggé nagy munkában vagyunk most, mert konkrétan nincs más dolgunk, csak várni. Ami a legrosszabb. Ügyeljétek szegény Zolit. Kijött. Ott van az Erkélye. Zoli, jön le. Zoli, most ért le, most ért le. De ott van, ott van. Figyeld, figyeld, figyeld. Fotózgatja! Mi az Isten csinál ez? Hogy fotózza? Jaj, de tré! Most szerintem mosolvast el a tetszik. Na mi van, Molnár? Ki sorsolsz? Elkezdte szedni, elkezdte szedni. Oda menjünk. Hallod, Molnár? Mi a geci van? Mi van, Molnár? Jobban kéne sorsolgatni a hallgatókat, Balázs. Na jó, a faszikáim, egy élmény volt. Nekem is, köszönöm szépen. Jobban oda kéne figyelni a hallgatókra, Molna. És ígérem nektek, hogy meg fogjuk ünnepelni, de nem akárhogyan, mert majd a ti segítségetek kell hozzá, hogy megünnepeljük. Mindent ti fogtok irányítani az Instagramon, úgyhogy ha még nem követtek, akkor mindenképpen kövessetek be. Ezt a héten szerintem le is tudjuk bonyolítani. Feliratkozni meg itt alul, és akkor meg lesz a 15 000. Jaj, de nagyon boldog leszek. Találkozunk.